Na, sziasztok főkislányok, egy újabb küldetést kapunk Simontól. Na lássuk, hogy milyen lesz az. Ez az. Mindent borítunk előttünk. Hoppá, előre kell menni, nem itt hátul van. Na de én nem jó nekem. Mindig útban van. Vagy én nem tudok még vezetni, elég jól. Az is lehet. Na, megérkeztünk. You're a racist. What? You don't like me because you think that I am an Arab. What? No. What are you talking about? Excuse Something me. like that. Wait. That No, wait, boy. I- I am his mentor. I am so proud of you. What do you mean, a mentor? Azt hiszem, hogy el kell lopnunk egy autót. James De Santa. Some kid. He is És nem is already akárkitől, late in Spain, and srácok. I have this bad feeling that he will do more damage to the car than Egy, we can get back from azt him. hiszem, hogy Michael-től, He's hogyha already jól interest tudom. payments, huh? Just go and get it. The house És akkor is szerintem on, mi fogják megismerni egymást, Michael és Franklinnel. So, Mr. Kenneth. És majd utólag talán Trevorral, jól mondom? Azt hiszem, hogy igen. Jó. Menjünk belső nézetbe. Vaj, de gyönyörű. Ez az. B-fordulunk, és akkor megyünk egyenesen. Ó, ez kemény. Oldalba találtam. Vigyázott mindenki, mert én egy kezdő sofőr vagyok. Ez az, hogy B-fordulunk, és akkor még utána még fordulhatunk oldalba. Na, vezetés közben nem szabad telefonálni, Franklin. Na, így jó hangosítva. Listen, man, me and Lamar was gonna get that back to you, dog. Oh, I am sure. You will get this car off the daddy's boy, and then we talk. Insurance papers say they have a locked garage, so you'll need to gain access from inside Most the elmondja house. az infót, hogy hol találhatjuk az autót. Do not talk to me about easy use. Jaj, majdnem így áll az ember, amikor nem figyel az útra. Megmondja az infót, hogy hol találjuk az autót a garázsból, és csak nagyon óvatosan, nincsen otthon senki se. Mindenki el van magával, el van utazva. Így, kilebítjük, és akkor lássuk, hogy hol tudunk bemenni, elmenni. Új, ennek az autónak már is, hogy is annyi. És mi történik, hogyha ezt így leparkoljuk ide. Nevelni, felmászunk, ezt oda, körülnézünk. 4-né. Paparazzizunk. Mint a paparazzi, én behatolunk. Puff, nekiugrodunk, nekiesünk a napozószéknek, de se baj. Nincs oda jó kis medence, srácok. Oda megmártoznánk, nem tudom ti, hogy vagytok vele. Na, szerintem ennyi elég volt. Hol csupa víz vagyunk. Látom Michaelnek itt milyen jó kis teniszpályája van. Elfogadnám én is ezt a házat. Nagyon jó helyre parkol. Ez az autó. Itt kell bemásszunk. Hoppá, hoppá, majdnem észrevett. Vissza kell vigyük az autót, lássuk a srác mit csinál.
Játszik. Oké. Get off my face! Look, És akkor csendben is csak alkan. Amelyre csak lehet. Seriously? Hogy lássuk, mit csinál. Micsoda jó kis szobája van. Ja, húzunk el fel, mindjárt kijön, azt akkor még jaj lesz nekünk. Itt a radaron jelzi, így hol találjuk az autót. Hamar itt csendben csak alka. Ez az, minden veszik észre. És itt vagyunk már a garázsba, ez az. Most már lopakodás módban oké vagyunk. Kiszedtem, és akkor már. Szerintem azt mondom, hogy húzunk elfele. Míg észre nem veszik még jobban. Ez az. Jó, szervusz. Most feljövök Simont, hogy sikerült, és úton vagyunk. Kész is a lóvét. Kész is a pénzt. Mire megyek, addig... Hoppá, ki van ott hátul? Újjúj, ezt nem kellett volna. Ne szivacs. Hey, come on, man. This was a repo job. Guy was behind on his fucking note. Unlikely, considering my son just got the car. And looking at the Azt, hogy way you're elloptad az going about autómat. this, my guess, you're working a credit fraud. Kinek dolgozol? Vigyél hozzá. Take me where you were going. Nem érdekel. Credit fraud? Be serious, dude. I just worked the fucking repo. I appreciate a kid who follows orders without taking responsibility. Jajjaj, ez egy nagy meglepő volt Now explain azért. how the world really works. Who gives you the slip? A car dealer, dawg, by the name of Simeon Yeteri. So this businessman, he look legit to you? Look, man, it's just between him and your fucking son. Don't worry. Me and Mr. Yetarian, we'll work this out. Na, most kénytelen vagyok oda vinni az autót. Hey, man, it's Jess up here. Okay, stop the car. Jó, oké, főnök, megállok. That the place? Yeah, this the place, Látod? Be kell vagy csak be az üzletbe? Az igen. And fast. I'll put 2 rounds to back. Ez kemény lesz. Do it myself. Man, you can't be for real. I look like a fucking joke to you. Man, fuck my life, man. Fuck it. Na baszki, asszonyja. Most van vissza. Ram it already. Uff, neki. Ha valaki nem örül neki, hogy behajtottam. It's not exactly how it looks. Szóval, ja, ezt se tudja mi. Get out of here, Na, kid. kaptunk kérte pénzt. You motherfucker! Azt a... I won't be treated like this! You think you could take me? Nesze! El akartad lopatni az autómat? Hegyem a kis szívet szalonáj. Ó! Nesze! Ez az. You recognize this car? Huh? Does it look like it's worth $5 grand a month to you? You fucking racist! Basszus! Biztos jól esett neki. Ha nem szeretném volna lenni a helyébe azért. Még egyszer! Ez szuper, nagyon jó. Na, lássuk még egyszer, harmadjára. Na, lássuk. Na? Egy nagy finish. Valami ilyesmi. Ennyi neki. Tanul meg, legközelebb ne lop tőlem. Megbánod. Hát én remélem, hogy Simon tanult az esetből azért.
Na, már kéne szerezni egy autót. Átmegyünk. Ott van az a kis vörös. Álljatok meg! Vagy jó lesz ez is. Ó, nézd oda te! Úgy bizony. Ez az autó hasonlít a Mustangra. Hoppá, de közben kaptunk egy jó kis csillagot. Mivel elloptuk az autót. Basszus. Megpróbálok mindenkit kikerülni. Mert már valakit erősek véletlenül. Ártatlanul. Mi megszokom ezt a belső nézetet, srácok. Ide be tudok hajtani? No, ez egy zsákutca. Oké, sikerült leráznom. Nagyon egyelőre ennyi volt a küldetésből. Nem sokára jelentkezek egy újabban. Addig is legyetek jók. Na, sziasztok!